Hallo, sziasztok, üdvözlök mindenkit, én Teee-I vagyok, és folytatjuk a Hogwarts Legacy-t. Ugye legutóbb ott jártunk, hogy hát illetve az történt, hogy ugye megtanultuk végre az egyik tiltott átkot, ugye a kruciót, és sikeresen teljesítettük a második próbát. És Fig professzor ugye azt mondta nekünk, hogy csiszoljuk tovább a varázsló tudásunkat, úgyhogy ezt is fogjuk tenni. Na most ugye újra lettek egy-két mellékküldjeim. A fősztoriban nem is emlékszem, mit kell most csinálni, de arra emlékszem, hogy a Dick, ugye a Manunk a szükség szobájába hívott minket, hogy ugye akar valamit. Hol vannak a küldetések? Nem tudom melyik, valamelyik. Sebastian, igen, itt van, beszéljünk majd Dickkel, úgyhogy majd ezt fogjuk tenni, de előtte barangoltam még egy keveset, hát a Roxfordban is, de hol a világ térkép? De még ugye itt lentebb is egy kicsit, amit itt még itt kihagytam ezen a részen, úgyhogy meglátogattam a maradék bandita tábort, meg kriptát, meg mit tudom, hasonlókat. Úgyhogy azok most így elfogytak nagyjából. És közben kaptam egy levelet a Sebastiantól, hogy ugye találtunk ugye a Mardekár Manazár mi a fenébe szkriptóriumról, ugye találtunk ott egy könyvet, vagy valami már ilyesmi volt ugye a krució közben, és odaadtuk neki, hogy tanulmányozza, és ő most talált valamit, vagy valami hasonló. Igen, itt is így van. Tehát ott írja, hogy a könyvben talált valami érdekeset. Na szóval, oda is el fogunk menni, és a fősztorink pedig ott van, hogy találkozzunk Poppy Sweetinggel. Jó. Úgyhogy meglátjuk. Viszont előtte meg kell tanulnunk a bombárdát is, és a ravasdi kulcsokat igen, egy szekrényt megtaláltam a Roxfordban, úgyhogy már csak egyet kellene, de az fogalma sincs, hogy hol van. Egyenlőre. Úgyhogy igazából azt hiszem ennyi. Most itt vagyok kint, skacok, mi a fenén? Itt a kertben. Itt az iskola mellett. Mert ugye új kihívónk is van. És nézzétek meg, bakker, milyen pálya lesz itt. Vagy én nem tudom, gondolom ez lesz, és itt már 100 pontot is fog kapni az, ugye, aki ide tudja felcsalogatni a golyót. Fú, de ez úristen. És ugye, ha pont lepottyan, akkor szívás van. Milyen jó lesz lelökni majd a másiknek a golyóját. Na jó, szóval... igen, hát szóval ez van. Úgyhogy van egy új kihívónk, ugye ezt most előtte gyorsan megcsinálom. A bombárdás varázslat az is itt van, úgyhogy utána elmegyünk ide. Mert részt kell vennünk az állattanórán, aztán meg felmegyünk majd Dickhez, utána meglátjuk, hogy mi történik, jó? Úgyhogy ez a terv. Ja, úgyhogy várakozzunk. The Pinch Smedleys will always look upon you as a trusted ally and friend. Na nézzük, skacok. Hú, azt sem tudom már, hogy kell. Hello, Grace. What are you doing here? Nice to see you. Thank you again for your help at the lake. I've become quite good at Summoner's Court, and I'm waiting for my next opponent. I suppose that's you. I suppose so. Shall we begin? Na. I'm game. Well, let's see what you're made of. Aha. Jó. Hát, te szívás! You didn't see that
Én? Dehogy is én nem láttam, viszont fú bakker, ez szívás. Most így az... Ó, bakker. Na jó van. 20 pontja van, meg kellene próbálni, még ha a 100-asnál le is pottyan, még... Hát az is több, mint neki van. Úgyhogy mellett meg kéne próbálni oda felvarázsolni, csak nem tudom, hogy. I do wish you would take your turn. Mármint jó, mindjárt neki kezdek. Accio! Koncentrálni kell. Hús, kacok, hát... It's a remarkable shot. Úristen! Accio. Hát mi ez? Fogamsisot csináltam. Azt hittem egyébként, hogy legurul. Hát kész vagyok, nem is kell csinálnom semmit. Innentől gyakorlatilag már megnyertem a játék. Jó, nem, nyilván még nem. Fú, csak le ne lökje. Na nem baj, még egy 100-ast. Accio! Impressive. Na hát, hogy dőlhetünk. Nehogy lelögd. Haló? Mit csinál? Jó, jó. Jó, segítsünk már neki, kacok mellett, ezt már nem, jó, csak nem tudom hogyan. Ez baj, ha meg tudom lelöki az enyémet, azt megszívom. Oda meg... hát... Accio! Nem, mert lelöki. Jó így. Well, it appears I've been bested. Hát, igen. Nem sok ponton, nagyon-nagyon-nagyon izgalmas volt. Egy hajszál híján több pontot szereztem, Diving, mint ő. summoner's court. Seems there's nothing you can't do. Jó játék volt. You played a Hát, good jó, game, though, könnyű Grace. is volt, I amúgy did play nem rather well, szerencsém didn't volt. I? Mázli Only volt, one hogy student has fennmaradtak. ever beaten me. She's very good. But if you play the way you did against me, you might stand Az a én vagyok, chance. nem? Jó bakker. Na, jó, lesznek még ellenfelek. Küldetés teljesítve. Nagyon jó. Jó, ez pipa. Hú, de mák volt, hogy az ott fenn maradt. Oké, na skacok. Hova kell menni? Menjünk órára. Az előbb itt volt. Már nincs óránk? Már véget ért? Vagy csak éjszaka van? Beszélik, ez nem. Idéző varázslat. Az átok legyőzése. De várjatok már, hát hol a bombárda, meg a, már most már vége lett az órának? Ó, bakker, lehet azt kellett volna kezdeni? Na, itt van. Azaz. Na, menjünk oda. Hagyj ki a feküdve az asztal. Excellent work today. Class dismissed. Ugh. Can't say Yo. I'm terribly fond of all the dung in this class. I take it you're ready to learn your new spell. Én teljes mértékben I készen completed your állok. assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. Ó, hát... I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nice and steady wand movements. Megmutatnánk neki a Remember, krúciót, the mit szól exploding hozzá. charm is highly volatile. Na jó, szóval... hagyd szóljon.
Ez is nagyon jó lesz. Én már érzem. Well done. És nem tudom már még hova rakjam. Let us put it into practice, shall we? Go ahead and try it on the pumpkins. Sütőtökökön. Ezeken? Hol a többi? Revelio. Mindegy, melyiket lövöm szét? Na várjatok, itt is van. Hova rakjam? Igen, ez sem rossz, de nem is tudom. De ugye van egy ilyen is, ugye ez a konfringó, ez így a messzebbre jobb. Nem tudom, egyenlőre itt hagyjuk. Bombarda. Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. Oké. Hát. Excellent. You have it well in hand. Nagyon szépen köszönöm. Jó van, na. Nem tudom, most kell vele még beszéljek? Professor, might I have a moment? Yes. What is it? I was wondering what inspired your interest in magical beasts. Are you considering some sort of profession in the field? Hát egyébként nem, de nézzük mit I mond. haven't decided quite yet, but I do find magical beasts De egyébként fascinating. tényleg tök jó. You do seem to engage well with the beasts in class. Csak még kellene még hely, ugye? Mert nem tudom hova lerakni még a többit, vagy Particularly nem of a tudom hova scholarly kiengedni. nature. One must De lehet, take hogy majd into most így account pont, both one's enthusiasm tudom, for a particular subject, majd as megmutatja well as how one may új best helyet. serve the students to whom one is Illetve nem obligated valami to both tenyésztéssel inspire kapcsolatban volt. and teach. Of course, Vagy keres Professor. minket, hogy valami ilyesmit When did your path become láttam. clear? I recall it quite vividly. It was the summer between my 6th and 7th years. I read in the Prophet about a wizard who'd been selling alchemy eggs and disappeared in the mountains near my home. I knew of the alchemy, of course, from my studies, but they are native to lands east of here, such as India. I wondered if it was possible that an alchemy could be so nearby. Hence, I went to find it. What type of beast is an alchemy? It is a spectacular beast. A feathered, winged serpent-like creature that can grow or shrink to fit a particular space. Its eggs are made of pure silver, hence the desire to trade in them. Seems quite a challenge finding an alchemy in the mountains. It was. After a few days, during which my parents grew increasingly annoyed at my absence, I found what little remained of the wizard egg trader. He was near a tree hollow. And there, inside, was a nest with 7 silver alchemy eggs. What did you do with them? Nothing. Beasts are to be valued for what they can provide for wizard kind. Protective clothing, potion ingredients, even wand cores. Only poachers see the value in ending a beast's life for galleons. I left the eggs alone. I hid. And moments later, the beast flew right over my head. Breathtaking. She then seemed to all but disappear as she shrunk to fit into the hollow. That sounds incredible. Indeed. I knew in that moment that I needed to understand all that I could about beasts and ensure that wizard kind learned to benefit properly from them. Now, I trust that I have answered your question. You would do well to continue your study of beasts, regardless of your chosen path. Beasts and all that they provide will vastly improve your life, and perhaps one day even save it. I shall remember that, Professor. Thank you. Oké. Na, ez is megvan, skacok. Szóval mehetünk akkor ide a szükségszobájába.
Azóta nem is voltam bent. Mióta megkaptuk a küldit. De jó, lehetett volna jönni azért. Se baj. Majd most kirútolok mindent, ha megnézzük az állatokat. Oké. Nem tudom, hogy mit kellene csinálni. Oké, vannak egy-két új cuccom. Ó, bakker, nagyon jó. Na majd ezeket is. Jó, több káposzta nem fér el. Jó, ennyi madragóra volt. Oké. Jó. Jó. De mindegy, ha már itt vagyunk. Nézzük meg a cuccokat, mert van egy-kettő, ami jobb. 93. Pókok kevesebbet sebeznek. Hát igazából azt kell mondjam, hogy mind a kettőt le kell cserélni. Kerámia maszk, meg mondjuk tök mindegy, ugyanaz mind a kettő. Oké, ezeket el fogjuk adni. Jó, sapka nincs. Sából van. Jó. Abból nincs. 86, 99, vörös misztikus ruhaköltemény. Jó, szagoltja úristen. Készen is vagyunk. Oké, jó, hát a maszk helyett legendás maszk. Na majd így fogok bejönni randalírozni. Nem, most nem tudom, igazából. Hát szerintem kész vagyunk. Jó. Hát ez jó, hát most sálat, mondjuk nem tudom a kék mennyire. Kézműves nyaklánc. Kincskereső, na ez a piros, ez jó. Ez így jó. Pont megy ehhez a piros ruhához. Aztán... Jó, többi maradhat, most szerintem jók vagyunk így egyenlőre. Viszont ugye fel kellene fejleszteni a ruhákat, úgyhogy nézzük, ez megvan, kobold ezüst ellenséget, tehát kobold jól kell sebeznek, igen, és az már 2-es szintű volt, hála az égnek. Mentem minden sebző varázslatot, jó. Hát ez a mérges csápfű, ez annyira nem kell majd nekem. De már 2-es szinte böklenc szarvom, az mondjuk nincs, igen. 3-as nem tudok adni neki, és még meg is kell változtatni a tulajdonságát. Tudok-e 2-est? Nem tudok, mert még a dirikótól nem tudtam mindig lerakni, és lusta voltam engedni másokat, meg itt befogni. Egy egyenlőre dirikó még, azt nem tudom. És valahol vettem, vagy nem is tudom, hogy tudtam az egyikbe 2-es szintűt rakni. Minden esetre ősi megajt sebzés. Valkusztatálus, mandragóra. Ősi mágia sebzését. Nem tudom, van nekem olyan? Még az sem rossz. Az sem rossz. Minden sebző, prefikusztatálós nincs, akkor ezt majd ide berakjuk.
Ó, az igen. Az már 3-as szintű. Jó, tulajdonság, és akkor megnézem, az ősi máges sebzését jöhet. Oké. Krúció, jó, és minden sebző, koboldok is sem rossz. Megnézem, minden sebző, hogy ez 2 van ebből. Az sem baj. Hát ez a prefikusztatás. Hát mondjuk jó, ha instant meghalnak, úgyhogy mondjuk ez sem rossz. Jó. Oké, 2-es szintre legalább már fel tudom húzni őket nagyjából. Jó, a többit akkor pedig ugye el lehet adni a fenébe. Még nem tudom, ezt a 2-es... Jó, az ott van. Nem lehet kivenni és lecserélni és visszakapni belőle az alapanyagot? Gondolom nem. Jó, mindjárt beszélünk még veletek. Ez is addig kell, csak... megnézzük az állatokat. Megfésüljük őket. Jó. Oké. Hú, bakker, de hol van, messzire elmegy. Jó. Ő is most majd kajál. Jó, álltok már nem tudom. Na szóval, igen, köszöntem. Ő kell még nekem, valahol ott repül. Szuper. Ő eszik. De van gyűjtve. Ő is mehet, nem tett, de úgy van. Ő még majd eszik, és a hipogrifünk is eszik. Jó. Mindenki megvan? Nem, nekik még kajálni kell. Kaja, kaja. Kaja, kaja. De csak nem félnek ide annyian, nem? Miért nem lehet többet lerakni? Ez szépen automatikusan újra töltődik. Köszönöm. Nem te. Úgy van, én szépen köszöntem. És ide lefekszik bakker, hát azt... Oké. Jó, ő még... igen, a nosztallagnak még kell kajálni. Illetve már nem. Akkor igaz, nem, még neki is kell kajálni. De miért nem eszik? Hát elrepül. Jó, mindenki megvan. Mindenki játszanak.
Na, és akkor még elnézünk gyorsan. Ide is. A sok furmász. Hopp, itt varangy. Nagyon jó. Hóváltik a golymók is itt vannak. Kik vannak itt még? A furkász, igen, ő is itt van. Ők már esznek. Ők is esznek. Köszöntem szépen. Akkor a másik, ő is megvan. Jó. Furkászoknak kajálni kell, varangyok is megvannak, tesztrál is itt van, szuper. Oké. Jó, akkor igazából már csak a másik péka kell és a furkászok kellenek. Nem, ő is már megvan. Nagyon jó. Ez szuper. Jó volt a másikat csinálni? Igen, mi kajál. Béka. Jó. Na mindenki megvan. Pipa, pipa, pipa. Nem, a fehér furkász még nincs meg. Most. Jó, van egy csomó, adunk nekik egy aranylabdát. Ezt be kell majd rakni középre. Hogy labdáznak vele rögtön. Tök jó. Oké. Na, beszéljünk is kacok a többiek, vagy mindig kell. De elvileg... Jó, beszélnünk kell vele. Itt olyat olvastam volna, hogy... Hogy ne lenne. Igen. Hello, Deke. You wanted to talk to me? Indeed. Deke thought you might want to learn how to build a breeding pen so that you can breed beasts. Igen, és ugye nem is találtam, és nem is tudtam venni. That sounds like a very good idea. Rescuing and breeding beasts go hand in hand. Young beasts are particularly vulnerable to poachers. Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones safe. I see. What do I need to do? First, bring a pair of beasts to the room. One male, one female. Deke suggests rescuing thestrals, as they're at great risk from poachers. Már van. Noble creatures, but their relationship with death gives them a bad reputation. They're prized by poachers for their tail hairs. I've seen thestrals before, but where would I find a pair of them nearby? Deke has seen some wild thestrals not too far from the Hogwarts grounds. Then you'll need to purchase a spellcraft for the pen from Tomes and Scrolls and gather the materials it requires. Once you've rescued the thestrals and you have the spellcraft, you come and find Deke. Jó. Hát a pár már megvan. Most már csak vásárolni kellene. Oké, akkor viszont gyorsan elutazunk Roxmorcba. Akkor most már hát elérhető a tekercsekben, így van. Tényleg egy seprőfejlesztés sem tudok még venni szerintem. Csak az egyes van még mindig, pedig már megvertem a... Vagy megcsináltam ugye ezt a második körös versenyt. Meg szerintem el is mondtam neki a végeredményt. És még kész a fejlesztéssel. Hát azt tudom, hogy itt van pedig. You're back. Nice to see you again. What are we looking for today? Á, még nincs. De vannak új seprői. Akkor legalább ezeket eladom. Bár gondolom majd úgy is szólni fog. Hoppá.
Az még jó lehet. Szerintem olyan sapka, csak meg 34-es szintűnek kell legyek. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Oké. Take your time looking about. Plenty of wonderful books to stoke a Na, curious aha, mind like tenyésztük. yours. Na, ez kell nekem. Jó. 3 kis cseréppel. Hát, ezek nem kellenek. Bár tök mindegy, meg lehetne venni, úgyis van egy csomó pénzem. Nothing like finding just the right thing, is there? Now I can conjure a breeding pen in the room. Best get back to Deke with the thestrals. De vannak már Let me tesztráljaim, know if vagy there's akkor, anything jó, else akkor I can kiveszem do to őket. help. Nintendo might seem like harmless fun, but not when you've just had your hair. Vagy fogjak másikat? Nem, szerintem. Habár mondjuk elnézhetünk, hát ha van olyan ritkább fajta. Mert azt hiszem egy szarvúból sincs ritkább, mondjuk ezt is meg lehetne nézni, de hol vannak a tesztrálok, azt sem tudom. Vagy azokat mikor kaptam el? Hippogrifon. Hippogrifból van. Hol vannak a tesztrálok? Furkászok. Azt mondta, itt van nem messze. Ja, várjátok, Roxfordnál mondta. Arany volt. Golymók. Furk. Hát akkor... Nem, de azok nem, azok valahogy itt voltak pedig, én úgy, mintha úgy emlékeznék. Habár most egyik sincs. Vagyis egyik se azt írja. Hát, hogyha rosszul emlékszem. Stallang. Nem, itt van teszt rá. Aha, na, ott tudtam én, hogy valahol itt van. Már elnézhetünk oda megint. Egyszerűbben is ez az egyetlen egy helyet fedeztem még fel. Bár azóta nem voltam. De gyorsan elrepülhetünk. Hát ha van. Arra felé. Get over here, you insolent child! Nem ide akartam. Egy szarvó, de ilyen nem van. Nincs, de általában csak egy szarvó van. Nem szóval, ha itt is rebelliózok, bár most meg is érezte, hogy itt vagyok. Revelio. Igazából olyan nincs több. Jó. Elnézzük még a tesztráloknál, hogy mizu. És itt vannak nem messze. Aztán visszagyors utazunk. Jó, nincs. Vagy lehet belőlük, nincs is, nem tudom, hogy van-e egyébként. Oké, mehetünk vissza akkor Roxfordba. Jó.
I've rescued the Thestrals and bought the spellcraft for the pen. Excellent. Now, to breed your Thestrals, simply release them into the same vivarium in which you conjure the pen. Then use the pen to start the process. Come and see Deke when you're finished. I shall. I wonder where I should conjure their pen. Hát van helybő. Bőven. De jó. Na. Nagyon Deke király. never grows tired of the room's surprises. We now have the perfect place for those Thestrals. Please let Deke know once you've bred them. Ide kellene rakni a tesztrálokat? Jó, akkor várjatok, mert őket már nem tudom, kiraktam ide valahova, úgyhogy... de ide hozzuk őket, ha ők ezt a helyet szeretik. Igen, nem tudom egyébként, hogy ez valahova le van írva, hogy melyik állat hol érzi jól magát. Értem, kidobtam egy-két káposztát, se baj. Oké, szóval jó. Vagy kell kiválaszt? Nem. Mozgatás az eszköztár. Settle yourself. I mean you no harm. Hát ki érzi, hogy érezni itt jól magát? Kirakja ki? Hát nem tudom. Ide kirakjuk ide az egyszarvúkat? Vagy ők is ott az erdőben van? Hát ő is ott, nem tudom, hogy a cicákat? Nem tudom, valamelyiket ki kell. Sőt, ide is kell ugye ugyanúgy építeni, várjatok, lehet ide is tudok. Melyik az építés? Már elfelejtettem. Igen. Bakker, azért ide kell. Jó. Jó, ide is építünk, aztán majd visszajövök és kipróbálom. Meg a másik helyre is. Egy cicákat elfelejtettem, mindegy. Majd. Elfelejtettem megetetni, vagy mondjuk megesznek ők maguktól, de meg kell őket simizni. Hova kell menni? Aha. De jó. Milyen sötét kis ködös. Igen, a tesztrálok itt voltak. Jó, meg így, hát, ja, szerintem az egyszarvúak is jók lesznek. Na jól van. Bakker megint a káposztát dobom ki, eszem meg el. Szóval. Akkor elengedjük őket. Meg őket. Hát a dirikolt azt is most már el is tűnt a kacsa, fogalmam hova. Jó, minden esetre kellene nekik építeni ugyanúgy etetőt. Jó. Ide építünk nekik játékot. Jó. Hát igazából ugyanúgy lehet ide építeni. Hogy? És akkor mit kell csináljak? Jó, tehát használjuk a teniszkamert tesztrálok párosztatos. Igen. Jó. Válasz egy fajt. Tesztrál. Válasz és különböző folyó. Jó. És akkor is ott van bent.
Van most már Dirikótól 3, nagyon jó. Egyszarvú szőr, de jó. Oké, de hol a másik? Ott van. Nagyon jó. Oké, mi van még itt nálam? Ja, csak széles számít. Jó. Elkészül. 29 perc. Oké. És akkor lesz egy kis stresszel csikó. Ott van. De jó. Na majd megnézzük. Ha el nem felejtem. Jó. Akkor van igazából minden. Egyszer volt, nem tudom mit szeretnek. Aha, kedvenc, itt van. A buborék. Tök jó. Jó van. Kár, hogy akkor nem tudom, eltűnnek, ha én kimegyek innen. Mármint a játékok. És nincs itt, mire visszajövök. Na de se baj. Jó. Oké, használtam, úgyhogy... nem adta be? Hogy mi az, hogy rá kell venni a párosodásra? Ott volt, hogy 28 perc, várjátok, beszéljünk a kis manóval. Hol van? De... Could you remind me what I'm to do with the thestrals, Deke? Release them into the same vivarium in which you conjure the pen. Then use the pen to start the process. Come and see Deke when you're finished. Komolyan vagyok, készen? Oké, mindjárt visszamegyünk. Volt ott még valami más is? De hát ott írja, hogy 27 perc. Most én mit csináljak vele? De én elindítottam a folyamatot. Ott van, 28 perc, 6. Lehet az bezavarta, hogy... Mi a fene van? Hogy én leraktam oda is már egy másikat. Hova raktam le az elsőt? Jó, és hogy tudom leállítani, hogy még egyszer hozzáadjam vajon? No, igazából... Hol vannak ezek a cicák? Hol a másik? Revelio. Burmánc szörme. Jó. Itt kit pároztassak? Mondjuk tök mindegy. Mondjuk itt annyi furkász van, hogy nem kell ennyi.
De kellene valami, de mondjuk itt ritkább fajta, csak a furkát, jó, akkor a 2 békát. Tök jó. Jó, és mi van, ha le akarom állítani? Igen. Hát nem tudom, szerintem. Csak át tudnám nevezni. Mindjárt készül a tojás. Ez hívás. Jó. Akkor... Hát én ezt így hagyom, visszajövünk, majd... És megnézzük, hogy... nem tudom, újra hozzáadom a tesztrálokat, vagy nem tudom. Igazából... Mit csináljak vele? Úgyhogy egyelőre ennyi. Oké. Nem hiszem, hogy többet építek belőle, mert nem tudom, kell-e. De majd meglátjuk. Jó, akkor majd visszajövünk később. Kulcsok, oké. Akkor elmegyünk Sebastianhoz. A kriptában jó beszélnünk kell vele. Ugye talált valamit a könyvben. Nem tudom, oda tudok-e gyors utazni. Illetve mondjuk vannak itt még... hát vannak itt még küldik. De mindegy, beszéljünk vele, és ezt is meg kell csinálni. Úgyis... Mardekár ott jó lesz. Tényleg skacok, megtaláltam a titkok kamráját is, képzétek el, hogy itt barangoltam. Itt van egyébként valahol itt a pincében, itt a Mardekár klubhelységétől, nem tudom, nem messze. És majd csak egy darab kellene. Nem tudom, hogy hol van. Tehát ahogy itt kijöttem, hát nem tudom most pontosan, hogy arra volt, vagy arra volt, de valahol itt, lehet, hogy arra volt valahol így a pincében, a fene tudja. És ott volt rajta a kis kígyója. Kis kígyója a csapon. És ott van ugye egy ilyen lap is. Tök jó volt. Már nem tudom, erre is elszaladtam. Úgyhogy... De nem, mert itt már rögtön átmegyünk. Úgyhogy nem erre volt. A másik irányba volt az. Valamerre. De már mondjuk meg nem mondom, mert ezt visszaszaladgáltam. Van-e itt valami fent esetleg, valami szekrény? Ha esetleg megláttok egyet, akkor sikítsatok. Jó lenne még azt az egy érmét megszerezni. Pedig biztos, hogy elfutottam már mellette, az pont nem az. De valami hasonló. Mármint egyszer elszaladhattam mellette, csak akkor még nem tudtam, hogy kell azokat kinyitni. Fura, hogy egy-kettő... Mondjuk nem tudom, hogy kinyitottam-e már. Mondjuk ezt lehetne, mert még ott van egy lakat. De van egy-két hely, ahol... Azt se tudom, mindegy. Mutatja már a kinyitott ilyen ládákat is.
Tök zavaró. Na menjünk a kriptába. Ide nézd, mit tanultam. Bombarda! Na jó, never believe what I've nézzük. learned. Na mit találtál? What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but Igen. fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Haha. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. It was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. Hát szerintem sem. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. Jó. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, Na már itt is we were van. just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Én is. Pá. Cső. Várok egy kimenni. I am not letting this go. Na bakker. Most beszélnem kell vele? Beszélj, amit hiszem, hogy a Sebastian befejeztem. De hát nem. Most Sebastian vagyok, mert ő megtaníthatja nekünk a másik két tiltott varázslatot is, úgyhogy nem. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's Mikor too valószínűleg- late. I hope Sebastian pursues this no further. But if you think he might, please let me know. It would mean Igen, a lot. valószínűleg nem fog neki segíteni. Tesztrál élőhely. Most... Ja, jó. Ez nem kell nekem. Jó. Nem baj, mi megnézzük. Ennek ellenére. Aztán bakkerem, úgy most nem áll. Tehát most... Meg fog halni a testvérem, megöljük. Úgyse hagyná abba egyébként, szerintem akármit mondanék neki.
Na mindegy. Jó, nézzük meg a térképet, mik vannak itt. Tehát van itt nekem még egy küldi. Tehát. Akkor ugye az átok legyőzése, ugye azt beszéljük, hogy Samantha Dale-nek gondja akadtak a testvérével, Williammel. Megkérdezünk, tudunk-e neki segíteni. Úgyhogy most szépen oda leslattyogunk. Illetve nem, hanem oda gyors utazok. És akkor megkérdezzük, hogy mizu. Aztán ezekkel meg vagyunk, és nem lesz más. Mert nélkül akkor pedig felmegyünk oda a... nem tudom hova, a tiltott rengetegbe, oda éjszakra. Oh, it's you! Just the person I need. Na. Samantha, is everything all right? No, it's not. It's my brother William, the one I told you about after Charms class. He's been cursed. He ignored my warning and now he's lying in St. Mungo's looking completely pathetic. He simply never listens. I'm sorry, how exactly has he been cursed? Oh, you won't believe it. Truly, but his feet were turned into purple beets. You can imagine his distress. And mine. I won't even go into the attention he was getting from our garden rabbits before he admitted himself to hospital. Beats for feet. How hilarious. I mean, how terrible. Horrible, truly. You and the entire school may find it funny, but the situation is dire. Well, it is an unusual situation. How did your brother end up like this? It's entirely his own fault. I told him about some research I'd done recently on our ancestor Marmaduke Dale. In particular, my discovery that Marmaduke's tomb was cursed. My brother's always making fun of my discoveries. This time, he laughed in my face. Told me I'd misinterpreted my findings. As if that weren't possible. And to prove his point, he went right up to the entrance of the tomb and poof! His feet transfigured into beets. Poof. Jól van. Igen. How awful. I can see why you're upset. He definitely needs some help. Exactly. Így járunk, majd He mi may is be oda a cake megyünk. flapper, but he's still my brother. And no one deserves such a fate to last forever. Especially as the result of a single brainless mistake. Now I worry that if the curse isn't reversed, it could become permanent. Can't the curse be broken? Possibly. The curse stems from a crest that was stolen from Marmaduke. If the crest were returned to its rightful place upon his sarcophagus, then I believe that William's feet may be restored. You battled trolls when they attacked Hogsmeade, escaped a dragon, and I could tell by your work and charms that you're a skilled spellcaster. Returning a crest to a sarcophagus should be almost effortless for azóta már történt egy-két dolog, csak nem tud róla. Jó, persze, hogy segítünk. Jó, hát nem az a beszélgessünk még vele. The curse is the result of an intense sibling rivalry between Granham Dale and his younger brother Marmaduke. Marmaduke was a famed herbologist, and Granham resented the attention that he received. Sibling rivalry? Sounds as if it might run in the family. But I would never intentionally curse my brother, not like Granham did. When their mother died, Marmaduke was given the prized family crest. Granham felt that as the eldest child, he should have been given it. Years later, when Marmaduke died, Granham stole it and cursed the tomb so that none in the Dale family could ever pay their respects. How do you know it's safe? I don't want my feet to turn into beets as well. Oh, but the curse only applies to Marmaduke's descendants, as my brother so aptly demonstrated. That's why I need your help. You're unrelated to my family, so the curse wouldn't affect you. Why is your ancestor so well known? He discovered the properties of several magical herbs and plants. He also uncovered numerous types of flora. The wizarding world owes him a great debt. His work not only impacted the discipline of herbology, but also potion making. I can take the crest to Marmaduke's sarcophagus for you. Oh, thank you! Thank you so much! You'll simply go into the tomb where Marmaduke was laid to rest and place the crest on top of his sarcophagus. According to my research, the tomb's been abandoned for centuries, so it should be a fairly simple task.
You'll find it just east of the hamlet of Brockborough. Thank you for your help. My family is indebted to you. No, lássuk meg. És itt még nem is voltam. Ó, igen. Pedig ide is egyébként már be akartam menni még valamikor streamen kívül, csak aztán valahogy kiment a fejemből. Láttam, hogy ez nem voltam, és ott vannak cuccak. Na de akkor ő most. Find the tomb near Brockborough and place Samantha's family crest on a sarcophagus there. Na jól van. Lehet egyébként be sem tudtam volna menni, nem tudom. De most már így biztos be tudok. Ha már küldi is vezet. Vagy mi szól oda. Revelio. Mysterious. Vannak itt. Golymók. Nem tudom, golymóból van ilyen ritkább fajta. Ugye már észrevettek, de ezek nem. Hol a többi? Nem. Jó. Na nézzük. Well, my feet didn't turn into beets. That's a good start. Revelio. Kezdésnek nem rossz. Tudod, hogy itt lesz itt még valami. Nagyon jó. Should have known the Hogwarts would use Devil's Snare. Revelio. Oké. Micsoda? Lumos. De várj, és erre mi van? Revelio. Még egy láda. Lehet, most erre kell... No, hú. Jó, akkor lehet erre kellene lemenni, akkor viszont megnézzük arra mi van, mert akkor lehet, hogy ott láda van, vagy a fele tudja. Lumos. Vagy nem. Troll. You can't be serious. Hát, de jó. Nem baj, mi egy troll már nekünk. Ne fordulj már meg, ott nyugalom, az anyád, úristen, nézzétek meg, ez úgy de csalik. De csalik. Petrificus totalis. Glacius. Haha. Expelliarmus. Na gyere. Hú, bakker. De kapta! De kapta! Hát ennyi. A trolltakony. Ez kellett, ezért jöttem, mehetünk is. Revelio. Még van valami virág. Boszorkány, fű. Nagyon jó. Nem hiszem, hogy itt lecsúsztam. Vagy ott nem, itt csúsztam le. Vagy nem itt csúsztam. Vagy de. Most nem tudom merre menjek, várj, de ez most nincs felfedezve. Revelio. Well,
Marmaduke certainly left behind more than plants. Nem bizony. Depulso! Depulso! Revelio! Nagyon jó. Revelio! Oké. Lumos! Confringo! Jó. De hát akkor mindig vissza kell mennie. Lumos! Mert itt még van egy-kettő ajtó. Revelio! Nyitható? Nem. Nem, de viszont erre lefelé még tudunk menni. A sarcophagus. This must be Marmaduke. That should reverse the curse. Hopefully. Revelio! Oké. Na hát visszatettük a címet, így van, ott van. Még lehet így be kellene zárni a sírt, de mindegy, azt nem hiszem, hogy tudom. És mehetünk vissza. Nem tudok gyors utazni, de majd mindjárt kiderítem. Már nem hiszem. Múltkor se tudtam ilyen helyről kihopponálni. Nincs is térkép. Jó. Bakker, most megint várjatok, hogy... Jó, nem. Kirútoltam mindent. Revelio! Remélem. Samantha will be glad to hear that the crest has been returned. I certainly hope it reverses the curse. Hát úgy legyen. Oké, vissza, száguldunk. Roxfordba. Ide. Utána vissza kellene menni megnézni a kis csikót. I'm most pleased to be included. I'm happy to tell you that I returned the crest to Marmaduke's sarcophagus just as you asked. I thought as much. I received word from St. Mungo's that my brother's feet are back to normal. No more beats. Oh, I cannot thank you enough. It wasn't too much trouble, I hope. Hát ez tud, jó, nem. Just a measly old troll. Nothing significant. A troll? Oh dear, I'm so sorry. That's awful. No one has been in that tomb for centuries. But I can't say I'm surprised. Marmaduke seems to have been full of surprises. Indeed he was. Well, I suppose I should be going. I'm anxious to see my brother, who must be elated to have his feet back. Of course. I certainly would be. William and I are forever in your debt.
Thank you again for what you did. Nagyon szívesen. Jó. Király, megvan a totem. És 34-es is lettem, szuper. Akkor meg egy cuccot, a sapkát, azt majd fel tudom venni végre. Nagyon jó. Akkor skacok, a következő van még hátra, vissza kell menni a Csikóhoz. Igen. Nem tudom, eltelte már annyi idő. Jaj, nem ezt akartam. Ezt akartam. K-nak raktam le, lehet az kavart be, vagy nem tudom, hogy ugye hamarabb leraktam azt a tenyészkamrát. Ó, 1 perc, nagyon jó. Expelliarmus! Ő bakker, nem ezt akartam. Á, nyugi. Szegény. Nem ezt akartam. Akartam simogatni. Köszönjük. Egy szarvúból se találtam ritkább fajtát. És egyelőre nem is találtam másfajta állatot. És ide ugye még lehetne majd még egy fajt berakni. Na, megszületik a kis csikó. Jó! Ápolt és vetős úgy született esztrált. De jó! Kis aranyos.